Advent harmadik vasárnapján az érsekcsanádi összhangkórus készült egyházi dalokkal a főtéri színpadon. Az ünnepi gondolatait pedig ezúttal Vasadi Lajos baptista lelkipásztor osztotta meg a közönséggel. Mint mondta, bár az advent egyházi ünnep mégis mindenki számára fontos. Örülök a csillogásnak, a fényeknek, az ünnepi színeknek, a kedvességnek, ami fizikailag nyilvánul meg, és azt szeretem mondani, hogy megértsék az emberek, hogy a kettő összetartozik. Nem szembe kell állítani a külsőt a belsővel, hanem együtt, mert úgy jó, ha a szépet szépen adjuk elő és éljük meg. Különösen azt azért hangsúlyosnak tartom, hogy a belső a fontosabb a külsővel szembe azért, de nem áll szembe a kettő. Advent harmadik vasárnapja kiemelkedik a többi közül. A várakozás második felének kezdetét jelzi. Színe a rózsaszín, amely az örömöt szimbolizálja. A gyertyát Fercsák Róbert polgármester a kislányával közösen gyújtotta meg. Az éves elfoglaltságnak, hogyha így közelítjük meg ezt az adventi közös gyertyagyújtást, közös élményt, akkor talán a legszebb pillanata az adventi időszak, amikor karácsonyt várva, az ünnepet, Jézus születését, a családi meghitt együttlétet, itt a tágabb családdal, Bajaváros közösségével és vasárnaponként együtt tudunk ünnepelni. Az ünnepi hangulathoz most is hozzájárult a feldíszített, kivilágított belváros, a téren kínált meleg teja és forralt bor, valamint a kézműves termékeiket kínáló árusok és a karácsonyi zene. Advent negyedik vasárnapján Schindler Mátyás római katolikus plébános tolmácsolásában hangzanak majd el az ünnepi gondolatok. Műsorra pedig a Szent Antal plébánia ifjúsági zenekara és az Ad Libitum kórus készül majd.